Itt jön Master öcsi. Apa? Majom. Dobi. Dobi. Öcsi de Master. Master öcsi. Öcsi diagonalizing volt. Nyár! Öcsi, ezek a melyik? Öcsi anya virágszőnyegen gyalogol. No, mocsár. Menjél csak. Ha apa nem süllyed be, akkor mi se süllyedünk be, ugye? Nektek kisebb a lábotok? Kicsit nehéz a cipő. That was fun. Ezt megcsináltuk. És nem a seggembe este. Ez jó, ahogy mondtál, jó a vízérnek? Yeah. Hideg a víz! Ez elég volt! Nyasgyen fajtikám! Mondd meg a kamerámnak. Apának mondom, hogy kinyálthassa az összes seggemet. Az már jobb volt, nem? Ja. Damn it! Nem megy! Innét Stop lehet walking. nézni. Stop Aki nem tud belemenni. Nem jön autó, nem. Ez miért? Elmegyünk arra és akkor teszünk egy. Legalább te nézzél majd vissza, jó? Az ajtóból. A lába kilóg belőle. Tök jó. A harmadikról legközepben hol van az a csík. Vigyél be!
Öcsi üljön bele a helyébe. Ez itt az öcsi helye. A master öcsi itt ül. A master öcsi. Elfelejtettem annak a csápónak a nevét. De ez a Benci városa. Apa jön! Ez az újféle videó. Apa jön! Nem jó irányba meg, és most kimegyek a mamának. No, annyi időm van még. Oh, that's so cool. Öcsi háza. Ez volt a öcsi szobája. Itt volt a kis asztalkája. Itt volt a kis ágyikája. És volt neki egy kis szekrénykéje. Meg egy kis fiókocskája. És itt van a kis komputer. És ilyen volt a kilátás a házából. Warrender Park Road. És ez volt a kéké szobája. Ez egy kicsikével kisebb. Kicsikének ágyikója is sokkal kisebb a kékének. És ha megyünk egyre tovább, akkor itten van a orosz gyerek szobája, a Tim szobája. Ez se olyan jó. És ez volt a konyhájuk. Kicsit sötétke. Mama most egy kicsit helyre teszi. És ez volt a fürdőszobájuk. Így. Ez volt a fürdőszobájuk. Mindent megörökítünk. Szép kis nagyházja. Kisöcsinek.
Megtaláltam a Child Protection Forumomat. Az mit jelent? Hogy egy coachra menjek gimnastics előbb valami kellett csinálni. Ja, hogy te nem vagy... Azt én magamnak kellett csinálni. Hogy nem vagy child molester dolog? Yeah, basically. Like what to do with little kiddies when they have problems. Azt megcsináltam, de a nő, a lány csinálta a másikat, és ő meg azt elcseszte. Nem mozogál a videóban. Oh, I'm sorry.